Ezt nem értem, bazzeg. Mit kéne velük csinálni? Átszállok, mert itt valami nem stimmel. Ugye itt van, hogy... De ezt minek rakja ide? De nem működik itt náluk semmi se, úgyhogy ezt nem tudom, ez bug lenne akkor? Vagy mi a szar? Hát ezt nem értem, bazzeg, komolyan. Csinálta ezt valaki közületek? De végigbeszéltem vele mindent, ezért nem értem. De nem tűnik el a quest. Elvileg ez most egy quest, ezért jöttem ide. Akkor nem csináljuk meg, hát leszarom, hát hogyha bugos, akkor bugos. Nyilván ezzel nem tudok mit kezdeni sajnos. Na. Menjünk azokra a helyekre, ahol tudok mit kezdeni magammal. Például ide. Nem tudom gipszes, de tudod, akkor kéne neki adni a küldét. Nem baj, megyünk. Annyi, hogy mindjárt gyorsan azt az Inify-t visszamásolom a játékba, mert az ékezetes betűket kihagyta a magyarítás. 1 perc türelmet kérek. Az gyors meccsen, mert ilyen hülyén néz ki ékezetek nélkül. Előfordult egyébként, hogy majd jó lesz. Floe közben valaki beklémelte a játékot, vagy mi a helyzet vele? Történt valami? Minden kerek, most és a mosógép dobját tartó rugó elszakadt, nem mondod? Így azt meg kell nézetni, hama. Nehogy baj legyen. Srácok, PD2-t beklémelte valaki? Az igen. Néma csend, hullaszak, senki semmi. Ja, hát azt nézem én is.
Valaki beaktiválta, mert most néztem rá, és azonos termékkód azt írja, már valaki aktiválta. Én megköszönném azért, hogyha valaki írna, hogy mi a helyzet, mert azért nem tudom, szóval túl sokat várunk el így emberektől, vagy mi a pöcsön van így a 2023-ra? Kurva büdös picsába, komolyan mondom, ki tudok akadni ettől, hogy az is lehet ám, hogy valami volt 12 éves taknyos, aztán az meg nyilván nem tud írni. Úgyhogy végül is hagyjuk is. Őszintén szóval ezért nem tartok sorsolást ezen a csatornán. Annyira felesleges, bazd meg. Didn't think we had any new miners on account of the positions being full up. Szia, Wardam. Hát, valami tajparaszt volt, gondolom. Vagy csak már írni, olvasni nem kötelező, ugye 2023-ban azt sem megy, ki tudja. Viszont a kódbeklémelés az még mindig faszán működik. Bár igazából mindegy, mert aki nem tudja megköszönni, az hiába klémel játékot, mert még easy szinten sem fogja tudni játszani. Okay. Are you just going to stand there? Well, that's a little weird. But as long as Trevor's okay with it, I can't say that I mind. Anyway, I'm Layla. When I'm not mining, I'm tinkering with Gnome, our unofficial mascot. I fill that computer brain of his with all sorts of nonsense and announcements. Of course, if you're here to chat, I'm always happy to talk shop. Especially if you're interested in talking about the heart of Mars. Posztot. Említettél valamit Mars szívéről, szeretnék többet tudni. Oh, so you're interested in the heart of Mars, are you? Word is there's a cave out in the Martian waste with a gleaming node of the purest titanium ore you've ever seen. It's worth quite a lot of credits, but some say the heart of Mars is cursed. Hundreds have gone in search of it, never to return, and every one of them met a grisly fate. Maybe, just maybe, could be the first to succeed, though. You know, if you think you got what it takes. No judgment if you're too scared. Azt mondja, és micsoda, megijedtél? Nem fel, megszerzem a Mars szívét és megmutatom neked. Na, ez valami jó küldi. I'll give you the coordinates for the cave. Good luck out there, and be careful. Na, nézzük csak. Mars szíve küldetés. Várjál mindjárt. Suttogóba? Nem kaptam suttogó üzenetet. Ez mi a szar? Hát németül nem tudok amúgy. If you know anyone in need of food or shelter,
Ide kell elmenni a barlanghoz. Oké, nézzük. Oké, hogy kerültem úgy be a barlangba, bazzeg, hogy kapásból fél HP-n vagyok. What? Várom a... Furcsa volt, hogy játék után az Xboxon írja a leckéjét. Kétszer törölte. Nem tudom. De érdekes, hogy ez csak nálad van így egyébként, tektokolós, senki másnak. Eddig csak te jelezted ezeket vissza, hogy neked állandóan töröl minden. Nem vírusod van véletlenül, vagy valami? Bár azért az fura. Eddig másnak meg soha semmi gondja nem volt itt ezekkel a chat moderálási dolgokkal. Semmi. De tényleg. Nem, fogalmam nincs. Hát nincs nálam ilyen, nincsen rendszer megkülönböztetés, meg semmi. Nem tudom, szóval azt tudom tanácsolni, hogyha valamit nem küld el, akkor ez felesleges, megpróbál még egyszer, akkor átfogalmazod más szavakkal. Nem tudok jobb tanácsot adni, mert én meg nem tudok ezekkel így ilyen szinten foglalkozni folyamatosan. Az a baj, tudod? Oh, I'm beat. But that's what happens when... What? Hold on. You're telling me you actually found the heart of Mars? It's supposed to be a harmless prank we send newbies to go find. It's not supposed to actually exist. Yet, here it is. Or at least something resembling the legend. The only way this could happen is if... Damn it! If I gave you the wrong cave coordinates. Well, whatever you found, it's still impressive. You showed me up on this one. Feel free to keep it, since I'd say you earned it. Na, megvan még egy. Na, srácok, szerintem rámegyek a main questre, aztán azt végig zongorázzuk. Mert igazából ezek a kis mellékküldetések, ezek már inkább csak ilyen beszélgetősök, igazából semmi nincs. Szerintem lehet, hogy ezt nem stream tartalomba fogom megcsinálni, hanem rámegyünk erre, és akkor befejezzük a főszálat teljes mértékben.
must admit, you've surprised me. I thought you were going to take off as soon as you'd gotten something from us. But I was wrong. I want you for a little soiree I'm planning. Azt mondja, két munkfajta ipari kapitány együtt dolgozik, mesélj még. Of course. I will admit what I'm proposing involves a little more cloak and dagger than the usual business meeting. But we both know that's how the game plays sometimes. It's about an artifact, and our goal is simple. We're going to purchase it. Our seller is a freelance operative in the city of Neon, which means the artifact is almost certainly stolen from someone. I just need a little more presence in the negotiation to show we're serious. And I think you'd be perfect. Jó, benne That vagyok, mehet. settles it then. We just need to make a few stops when we get to the city, and then the drinks will be on me. It'll be easy, I promise. I'll ride passenger on your ship until we get to Neon. Ó, jön velem. Just let me know when you're ready to set off. To the Volai star system, then. I admit I'm a little excited. Smell that? Construction, incense, industrial chemicals of every kind. But they still can't get rid of the odor of Casimbass. We need to stop by the Stroud-Eklund offices. There are certain authorization procedures when large funds are being transferred, even for something like this. Na, a milliárdosunk, oké, mehetünk oda. Mr. Stroud, we didn't know you were coming in. It's all right. I just need to have a short chat with my counterpart. Is she in today? Yes, allow me to bust you in, sir. You know, Mr. Stroud, you are so lucky. Mr. Stroud. Issa. Shall we continue from last time? The luxury cruise line market is completely outside of our core Stroud ezt csinálta a hajót, ami nekünk van a Starfield elvileg. No, I'm here about... Wait a minute, a mistake. Our ship designers are the best in the settled systems. They design personal craft and military ships, Walter. Large-scale accommodations and hospitality is a completely different beast. Oh, I'm so sorry. Here I am arguing with my partner. And you're just standing right here. Issa Eklund, the hyphenated Eklund in our glorious company's branding. Oké, azt mondja, konstantségében vagyunk itt. Ah, yes. The daring explorers. My partner is so infatuated with. You should hear him reciting that speech. There's no need to go into that. Oh, my heart skips a beat when he does it. Really, it does. Such passion. If he talked to the boys, Asoti, szia, szia. I wouldn't need to placate them so much. Ja, köszike.
Ja, most befejezem a main questet, mert igazából két végigjátszásban kitakarítottam az egészet, aztán most már ideje azt megcsinálni a főszálat, úgy döntöttem. Azt mondja, 100%-ig támogatom, hogy Waltert még jobban zavarba hozza, ami azt itteni dolgokat illeti. Yes? Why are you here, Walter? The board meeting isn't for a while. Our vacations aren't coming up either. It's the discretionary fund, Issa. I need all of it. Ugh. This wouldn't have anything to do with that meeting you've set up at the Astro Lounge, would it? I never said that. Egyébként jó Szabit, meg érez jó magad. Back into my files again? Only after you had one hack into mine. Tell me, can mutual distrust lead to a point where it's actually the same as mutual trust? Szóval találkozunk az Astrál társalgóban lesz. A remarkably insecure location for a clandestine meeting. That was the point. Neutral territory in the open. With no leverage. Oh, you must let me help. It's been too long. I have this all taken care of. Some investigation into the seller. What's motivating them? Then, some preliminary Aha, testing nekem of is the nagyon Astro bejön. Lounge for security flaws. Give you the advantage if things go wrong. Bribe a few bouncers, alter the codes on the doors. Yes, exactly. Vizsgálj meg az eladót az Eszterlong ügyében. Szóval én megyek, hogy elvégezem a munkát. Itt ketten maradtok. I hate being selfish, but I would like some time with my husband. We need to go through the fund authorizations anyway. James Newell is the broker who knows our seller. He'll be able to help you find out more about them. And it shouldn't be hard to find the Astral Lounge. Here, let me at least give you some operation funds since I won't be joining you. Meet me back here. Yeah, I'm going to be present for the negotiation. I'm not leaving you to the Neon Sharks, I promise. Oké. Na, és hova kéne mennem? Kérdez a biztonságról, de várjál, most megint miért van berakva egyszerre több quest? Mert szerintem megint arról van szó. Vagy nem? Nem. Ja, itt van, látom. Kérdez a biztonságról, vizsgáld meg az eladót. Aha. Ó, hát őt ismerem. Dietrich's been great at the meetings. Wish he'd stop bringing those dumplings. Nemrég találkozott, beszéltem meg Walter Strauddal. Maybe I did, maybe I didn't. Meggyőzés. Tegyük fel, hogy megtetted. Information isn't usually free. Rögtön pénzt akar. Ha megkaptad a pénzt, amiért összekötötted az eladót Walterrel, nem fizetünk kétszer. New intel, new transaction. Az anyád. Take it or leave it. Csak törékeny tárgy van ebben a boltban, nem? Nem érted a lényeget, meg tudom magyarázni, ha adsz egy esélyt. Easy, friend. Not looking for trouble. Oké, volt a Stroud nevében kérdezem, biztos vagyok benne, hogy tud fizetni. I guess maybe I can add this to his tab. Okay. I don't know much, but I did have one of my freelancers tail the seller back to his place. Sleep Crate 1. Let me write down the unit for you. Now, James? Na, elméletileg itt a lakás.
Oké, elvileg ez lesz az, csak fel kéne törjük. Mentek egyet, hátrábaszunk. Mert ezt most fogják látni páran. Úgy talán nem. Oké. És kell nekem még egy ilyen. Gálbank nyilatkozat. Felhívja figyelmét, hogy a jelenlegi fizetési ciklusban ismét közel 0 egyenleggel fog rendelkezni számláján. Oké, számítógép, nézzük, személyes levelezés 1. Maisgrónak. Lehet, hogy nem tudsz róla, de van egy bizonyos tárgy, ami a munkaadódnál van, és ami iránt mások is érdeklődnek. Tudom, hogy ön jövedelmező alkalmazott, de mi baj lehet egy kis csevegésből? Emellett van néhány információm a karrierjéről, amit az ön helyében én is tudni szeretnék. A barátom azt mondja, személyes levelezés 2. Nem viccelek, barátom, számítson arra, hogy hamarosan megérkezik a felmondás. Gondolkodnia kell a jövőben, és azon a néhány értékes napon, ami még hátra van, mielőtt deaktiválják a biztonsági engedélyét. Személyes 3. A megbeszéléseink szerint a lehető leggyorsabban el kell intézni ezt a dolgot, feltételez, hogy megfigyelnek, csak időkérdés, hogy mikor jönnek, érted? Jó, ezt elolvastuk. Frissült is egyébként a küldetés. És lecsekkoljuk a biztonságot a Stroudnál. Your new best friend on Neon. If you're here for a drink or listen to the music, I've got you covered. Ugyanúgy beszél, mint a levélíró. Something a little more exciting. We have plenty of Aurora for sale. Nem csak, igen, azt mondja, inkább alkoholt részesítem előnyben, azért jöttem, hogy kipróbáljam az Aurórát. Várj, akkor Aurora illegális vagy sem, ez kell. Oh, no. Drugs are for street gangs and junkies. Aurora is on an entirely different level. I like to call it an exquisitely crafted, transcendent experience. Only problem is that won't fit on the package. Here, take a look at the menu. Now, I'm not going to lie. De hogy kell nekem étlap. Expensive, but let's face it. Can you really put a price on pleasure? Később találkozom lesz, itt aggódom biztonság miatt, na ez a lényeg nekem. The Astro Lounge is one of the safest places in all of Neon. Security is hand-picked from the finest officers in the city. Mondjuk, hogy szükségem van a biztonságiakra, hogy mellettem álljanak, ha a verekedés törne ki. Then I would say you'd be interested in the Astro Lounge VIP package. For a reasonable fee, our security can be your security. VIP package, azaz. 4000 ér. Menjen! Excellent. We do hope your meeting. Nem győzködünk, csomó pénzem van, hova győzködjek. Szeretnék néhány részletet megtudni a lakásvásárlásról, megnéztem az étlapot, nem más nem kell nekünk. Oké, elvileg ennyi. Mehetünk a VIP-be. Jó, és akkor elvileg ez itt az én helyem. Nincs dick pic, de nem mondod, hogy? Hát ezt nem hiszem el.
Azon a dickpikkelésen patchelhetnének annyit, hogyha sikeresen feltörök egy zárat, akkor ne használódjon már el. Mert így most mehetek valahol venni egy dickpiket. Na, körülnézek. Azt mondja, a gábánkba biztos nem. Ez a hely, ez micsoda? Remélem, hogy itt lesz. Ha, nála talán lesz. Oké, azt mondjuk kellék. Egyéb. Ott is van. 2 darab. Fasza. Konzol feltörés ezerre. Na, oké, mentek egyet, hogy lebukjunk. Jó, és akkor kell nekem, ez nem jó, ez kell, ez se jó. Kell ez. Meg ez. Meg kell ez és ez. Nézzük, távoli ajtóvezérlés, ütemezés. Nézzük az ajtóvezérlést. Jó, helyet ki a kézjelzés lető teszi a viplong ajtajának vezérlését. Oké. Ütemezés, szobát lefoglaltuk, így van. Jó, minden jó. Elvileg beállítottuk a bulit. Tense. Normally, once we're alone, your shoulders relax. They're taut. We're on to something remarkable. Maybe what I've always dreamed of. I can tell. I can see your mind racing. I haven't even stopped to ask you how you're doing. I'm fine. The board complains. I assure them. There's the occasional assassination attempt. So, you don't need anything from me then? I don't. Am I just some useless stargazer? You would have been better off marrying a Hope or a Tayo, someone who could be with you at every meeting. Oh, don't go on about that again. Needing you isn't the same as wanting you. And I'd much rather want my partner than need them. Less complicated. I know Constellation seems to take up so much of my time. But I never stop thinking of you. Wondering what maneuvering you're doing to take over the company and drive me out. It's how I show my love. Na kérem, ezt megbeszéltétek, itt vagyok én is.
Any luck out there? Már megtörtént, menjünk a megbeszélésre. The Astral Lounge and our cellar. Goodbye, my dear. See you at the next board meeting? Oh, I'll be keeping an eye on this little operation, just in case. Good luck, all of you. Nagyon jó. I don't know what the cellar looks like, but they'll have a security briefcase with them. Biztonsági táska lesz az eladónál, oké. To hold the artifact. We should split up. The code phrase to identify yourself as the buyer is Ramsey and Travers. Aztán a kódkifejezést az eladó azonosítására megvan. Remember, Ramsey and Travers. We'll meet back near the elevator. Jó, elméletileg be kéne azonosítanunk a vevőt, vagy a eladót. Keressünk olyat, akinél van táska. Megvan. What is it? Can't you see I'm busy drinking? Ramsey-vel és Traverszel vagyok. Oh, really? I heard you all have a meeting in a few minutes, don't you? In one of those fancy VIP lounges? Speaking of which, I gotta get going myself. Excuse me. Ennyi. Mehetünk fel akkor. Saw our seller walk by. Good job. Igen, megvan az eladó. Egy lépéssel közelebb a célunkhoz. Now before we head in there, let me go over the ground rules. He'll ask for twice what we agreed on. That's Dupláját, aha. He'll probably try to walk out. That's normal too. Don't worry about the amount we actually settle on. The Stroud-Eklund Discretionary Fund is just a chip to you and me. Our goal is to get him to accept that chip in exchange for the artifact. Anything goes as long as it's in our hands, and we're not dead. How does that sound? Zárja le az üzletet, szerzzük meg a leletet. This'll be fun. I find matching wits with the neon underworld to always be invigorating. Nagyszerű, lássuk. Maradjon távol a bajtól. Hát pont nem maradunk távol a bajtól. So you, Stroud, you look different in person. Our public relations always insists on doing some touch-ups for the official photos. Embarrassing, really. Your security here going to stand or sit for this little meeting, making me nervous. Ha leülök, nincs értelme senkit sem kellemetlen helyzetbe hozni. So polite. Almost makes me forget what planet I'm on. Ülve is tudok lőni, olyan mindegy. Am I to assume that briefcase has our item of interest? Yeah, here it is. Well, look at Ott van, that. tényleg ott van. One of a kind, and I know you want it. Kérdés, hogy az The eredeti-e? amount we agreed on. Things have changed. I want Dupla double. pénzt akarok, igen, az öreg How am mondta I előre. supposed to do that? I don't know, but your security here seems to have some fancy gear. Why don't they chip in? Ebből a főn tovább tudjuk, hogy gyorsan el kell adnod. Azt mondja, legyetek észszerűek, nem jöhetünk csak úgy elő a semmiből egy duplával.
how do you know that? Who talked? Does it matter? We know you're in a fix, and we're still willing to buy. For the agreed upon amount. I got people Ja, nem after me, tudom, nem okay? követtem I can't just egyébként. settle on what we agreed on. I need more so I can disappear. That's not our problem. We came here expecting one. Meg úgy megmondom, hogy szerintem nem is nagyon érdekel, ki nyomja. You telling me Walter Stroud ain't got the cash? I'll walk out of this booth right now. Elég meggondolatlan, még működhet a dolog. Nem fogsz, akkor is kell a pénz. I leave now. I can get a jump start on the people after me, instead of you all wasting my time. You'd be on your way already if you just take the money I'm offering you and shut up. What's it going to be? Take or walk? De az okos dolgot fogd a pénzt. All right, you win. Hand over the money. This thing is all yours. Na, ennyi, siker. Well done. Some high pressure tactics, but we got what we were after. Time to go home, shall we? Stop right there. You're in possession of Slayton Slayton Aerospace ügynök, ki property. ez? Ah, Slayton must have been the original owner. We don't need to do this. All's fair on Neon. Am I right? Hand over Mr. Slayton's property. Now. Meggyőzés, ne tegye ezt, ne hallj meg csak azért, hogy visszakapj egy követ. Megpróbálom meggyőzni. It's my employer's property. That's all I need to know. You gonna make me shoot you? Kezd elegem lenni a sok szemétládából, nem? Azt mondja, főnöke nem értette, hogy mi van a kezében, egy csillagkép megosztja a titkait, ha elengednek minket. Really? Huh. That might change things. Helyes. 2 kell még. Számos vagy, nem loptunk el semmit, megvettük, szívesen megbeszéljük ezt a Neon Security-vel. Hold on. Let's keep Neon Security out of this. Huh. All right. But Nicholas Slayton isn't a man you want after you. Good luck with that. Sending on men into the Astral Lounge. Helyes, ez Slayton sikerült. must be serious about getting the artifact back. We'd better get off the planet quickly. Volt egy tartalékterv, hogyha ez nem jön össze. Gondoskodtam a security-ról egyébként előtte. De hát így akkor nem kellett. Something's gone wrong, hasn't it? Slayton has put a bounty on your heads. He's greased a few palms. Your ship's been impounded at the spaceport. There goes our way out. Le kell szednünk Slaytont a hátunkról, le kell vakarnunk, igen. Ennyit arról, hogy ez könnyű lesz. Jó, vakarjuk le. Have a talk with the man himself. Slayton Aerospace has offices here in the trade tower. If Nicholas is moving this quickly, he must be there or close by. Let's head to their lobby, shall we? See if we can make an appointment. Oké. Slayton. Hát itt mentek egyet, mert ezek eléggé be vannak pirosodva. Welcome to Slayton Aerospace. Can I help you? Meggyőzés, időpontot kell kérnem Nicholas Slaytonhoz. I'm afraid Mr. Slayton is a very busy man. Dehogy is, engem be fog engedni. Így el nekem, Slayton vár engem. Nem lennék itt, a Slayton nem foglalja le a hajómat. No,
He isn't. Automegyőzés, az jó I lesz. might be able to make an exception for you. Ha már van. Maybe I can see if he has just a moment. Oh, I think we can make an exception in your case. Mr. Slayton will see you. Just use the elevator. Ugye? Mondtam, hogy fogadni fog. Na. Jó lenne nem összecsapni ezekkel az őrökkel, már nem azért már, hogy nem tudnám őket megölni, csak... He's on to us. Walter, taking what's mine and then breaking into my office. Harcba keveredtél velük? Bold move, but one easily countered. Oh, we're trapped. Hello, Walter, dear, are you there? Issa? Took longer than I'd like, but I managed to pay off one of Slayton's security consultants. They've patched me in. All right, we've got her out. Once the door's open, just follow her instructions, okay? Kövess az utasításait, I'm megértettem. aware of the irony of me continuing to say it'll be easy. But it'll be easy. Doors will open in 3, 2, 1. Slayton's guards and employees are all over. Be careful. Okay. You'll want to use the vent system to slip around unnoticed. There's a cupboard just to the right of the Bazd meg. elevator you came in on. Ebben majdnem beleszaladtunk. Hol az öreg? Csettenkedni kell. That's the elevator you came in on. Jump right across the top of it and keep going to the end. Hát, hogyha már van... Follow the conduit all the way to the end, past the fork. Azt mondja, hogy kövessük tovább, még véget nem ér a folyosó. Tehát lehetne vágni magamat. És akkor itt meg fel, aha. There's a vent above you. Just climb up. Nagyszerű. The room below you is clear. Drop down. A büdös francba, ez nem volt jó. Oké, jó, semmi probléma nincs még. Stop. One of the doors leads you right into the open. I'm unlocking a safe route. Opening the door on your right. Go now. Oké, kinyitották a jobb oldali ajtót. Head left, but don't go through the door at the end yet. There's a robot stalking the hall. Micsoda? Wait. It's walking down the hall. Go now, straight across to the door. Ja, az öreg az így... Oké. Keep going, all the way to the end. Tök menő, irányít, mondja, hogy merre menjünk. Nézi felülről. Wait, there's people in the room up ahead. Closing the shutters. Azt mondta, hogy emberek vannak előttünk, nem? Another robot up ahead. Wait for it to pass, then head straight across to the maintenance door next to the security gate.
Most menjünk, azt mondja, most. Hát de bazd. Oké. Nyitotta nekünk az ajtót, menő. Aha, és akkor itt kell átmennünk, de jó. Jobb oldali ajtó. Outside? You expect us to climb up the trade tower? There's a series of catwalks that lead directly up one floor. Jó, ez sikerült. Well, I guess after you. Nice. Hát azért még óvatosban megyek, mert ki tudja kik van. Aha. Ne. Most mi van itt, már harcolni kell? Szerintem itt már lehet, hogy mindenképp harcolnom kell. De hogy rájuk, bazzeg, ez hülye. Nem tudom, miért lőtt rájuk. Illetve ezt nem lehetett itt kisettenkedni ezek szerint. Most nem tudom, hogy ki lehetett volna elopakodni ezt a részt így. Fura. You're coming in just behind the executive elevators. I'll call the one on the far end, and you can walk right over the top. You know, it's moments like this that really makes Neon the best place to Mindegy, itt vagyunk. business. You steal what's mine. I trap you in the city. You infiltrate my office. I lock it down. Where else can you match wits for the highest stakes but here? Jöjj vissza az őröket, Slayton, és engedj el a hajómat. You have what's mine. I, indirectly, have what's yours. We are at a stalemate. Although I do count a few more guns on my side. Te és Walter üzletemberek vagytok, valamit meg lehet állapodni. I do admit, having the co-CEO of Stroud Eklund in my office is quite the opportunity. How are your quarterlies looking, Nicholas? Perhaps we can add Slayton Aerospace to our supply chain, provided this unpleasantness was behind us. Yes, I think that could be a most beneficial exchange. There is just the small matter of paying for the humiliation.
Mr. Musgrove, my former employee, and the thief responsible for our serendipitous meeting, was caught prior to your arrival. I think it would cement our new partnership if you were to decide on his sentence yourselves. Dönts el úgy, hogy elengedjük, azt mondja, ő egy tóval, hagyjuk, hogy a hatóságok foglalkozzanak vele. If that is your decision, you need only tell him yourself, and then we will handle the rest. My security brought Musgrove to my office. I'm sure seeing you again will be a fine conclusion to your previous business. I have an opportunity to spare a man's life. I know he probably... Eddig jól alakul. Hát őt már nem fog elvinni a biztonságiaknak, össze-vissza verték. Oh no. You. Slayton really does have a sick sense of humor. Azt akar, hogy én döntsem el, mi legyen veled. Miért loptál az erekjét? Az egész történetet akarom. 10 years working in aerospace engineering, and they laid me off. You damn right I stole that thing. They tell you if you have talent and commitment, you can go far. But the truth is, it's all about who steals the most and gets away with it. Oké, azt akar, hogy én döntsem el. I was just trying to sell a product, okay? Isn't that why we're all here? Be lenient. We were taking Hát advantage nem akarom of his bántani. initiative after all, even if we have found ourselves working with the man he stole from. Elengedjük magát, tűnjetek el a neonból, amíg lehet. Mindenki lop, de téged elkaptak, börtönbe fogsz kerülni. Úgyis halott vagy. Jó, engedjük el. Thank you. A rare moment of compassion for this city. Very well. I'll clear things up with the authorities. Elengedtük. You're free to go. Let's talk more back at the ship. Na, elvileg mehetünk a hajóhoz. Ezek hol vagyok? Várjunk csak. Lehet, hogy így egyszerűbb lesz. Nem lesz egyszerűbb. Majd így. Erre, oké. Akkor ez a hely, mint állat. Előcsarnok. Na így most már könnyebb. Megszereztük az artefaktot. Hey, no funny stuff with that boost pack. Got enough flight traffic as it is. Ön tele vagyok? Nem vagyok tele, azt hittem. Kiirtottál mindenkit? Nem, egyébként azt érzem, hogyha lehet, hogy ennyit se kellett volna megölnöm, hogyha visszafele megyek ott, amikor kijöttünk a külső részre. Csak ugye az a baj, hogy a lopakodásnál, hogyha az öreget észreveszik, akkor az automatikusan elkezd lőni. De azt mondom, még ez így is jó volt, hogy csak ilyen 1-2 tört öltem meg, szerintem. Bár igazából nem volt opcionálisan megadva, hogy most mi legyen. Dead. I guess we can call that a win. What do you think? Megvan az erekje, csak ez számít, szörnyű emberek szörnyű dolgokat tesznek egymással, micsoda város. I agree. This life suits both of us, don't you think? All in all, a great success. Ezért teszek bolonyait, szerintem. Constellation's newest star. De majd most mindjárt megyek is eszek, aztán majd pattanok vissza utána.
Aztán folytatom tovább ezt a főszálat, mert utána úgyis már Pinocchio lesz majd délutántól valamikor elvileg. Na, kész is lett a küldetés, srácok, megkaptuk a pénzt. Nagyszerű. Nagyon szép. Ez ki ez? Helix? Milyen űrhajó ez, gyerek? Ja, hát ez mi ez? Csillaghajó tervezés. A hajótok nem egy létező tervrajz, és ezt az anyagot nem ismerem. Ajha. Csillagszülöttek. Méltatlanok vagyunk, azt mondja. Legalább meséljen többet arról, hogy ki maga. Hívjátok magatokat, aminek akarjátok, nem csak tolvajok vagytok, azt mondja, régóta figyeled az embereket? Adjuk abba. Na, egy idegen faj, srácok. Azért vártam már valami ilyesmit. Just knowing what you are be dangerous. Our distance from you is the whole point. We interfere now because we must. I'm not liking what I'm seeing on the scans. Energy output from that ship is far above the normal range. If we spin up the grav drive now, we have a chance. Teljes kitérő manőver, tűnjünk el innen. Ja, tölti fel a fegyvereit. Most mi van? Basz ki! Nem már! Azt a rohadt életbe! Milyen manőverező képessége van ennek a hajónak? Nem tudom, hogy most mi lett ezzel. Roncsot nem látok. Elvileg épp, hogy szétlőttem, de elvileg közben pont a gravit már bekapcsolta. Szerintem valami anomália lett így belőle. Ja, én is úgy láttam.
Először én hittem azt, hogy mi fogunk innen lelépni, aztán harcolni kellett. Jó, igazából meg se tudott volna karcolni, hogyha idejébe kapcsolok. Egyébként nem lett volna gond. Szerintem. Bűnöző? Kifizetem. Mit vettek el tőlem ezek a mocskok? Gondolom valamennyi lőszert, amennyi ilyen lopott volt, meg ilyeneket. Jó, annyira nem gáz, nem is érdekel. Vegyétek el. Ja, lőszereket vettek el. Van belőle úgyis annyi, hogy égen a csillag. Nem foglalkozok vele. Mert ugye ilyen nagyobb dolgokat nem loptam én, úgyhogy teljesen mindegy. Úgyhogy teljesen mindegy igazából. Azt mondja, hogy... Csináljuk azt. Most a Constellationbe kell visszamennünk, ugye? Ja, Noellel kell beszélni, és akkor itt van ez a másik. Jó, srácok, gyors megkajázok, azt akkor utána jövök is vissza. Most ez ilyen nagyon gyors lesz, szóval